Sziasztok emberek és románok, én Masztur Bálint vagyok, és ebben a videóban 6 postapontot törtem fel, na nézzük, mit lootoltam. Képzeljétek, Facebookról bannoltak, mert beküldtem egy hangüzenetet a Magyar Süketek Egyesülete csoportba. Mi a különbség ez az olló és a nagybátyám között? Ez az olló nem akart megerőszakolni. Ostoba nagyanyám megint elfelejtette, hogy nem szabad kanalat mikrózni, most nem megyek segíteni neki, mert még mindig mérges, hogy belefingottam a lélegeztetőgépjébe. Az első tárgyunk egy ilyen szappan, amiről eszembe is jutott egy zsidó vicc. Miért olyan geci nagy a zsidó korra? Mert a levegő ingyen van. Ahogy látom, van itt még egy billentyűzet, aminek segítségével majd leírhatom azt a 13 okot, hogy miért öljem meg magam a geci. Azt a gyerekek, ajándékba kaptam még mellé 1 terabájt illegális szadamozó pornót, amit csak azért nem nézek meg, mert félek, hogy anyám van benne. Ezt nem tudom, milyen kormos képű import indián csinálta, de majd jó lesz vele lezárni a lift ajtaját, ha jön egy tolószék. egy figyma folytogató, mindig is akartam egyet kiskoromba. Na srácok, ennyi is volt ez a videó, ne felejtsetek el feliratkozni és küldjetek egy zöld pacsit, ha ti is megszegtétek már a Genfi egyezményt a délszláv háborúban. Na sziasztok! Vége a videónak, bazd meg!